Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol tovább építjük az európai stílusú Flora városát. Jelen pillanatban a 9. szinten vagyunk, és a mai alkalommal föl fogunk kapaszkodni egészen a 10. szintig. Kezdjük is akkor szerintem a development pointok elköltésével. Itt én jól besötétítettem, legalábbis átállítottam egyik másik városban a fényviszonyokat úgy, hogy látszódjon az este is, de szerintem eléggé hangulatos, és talán nem is annyira sötét most a város, eléggé jól néznek ki ezek a fények. Vegyünk mondjuk egy ilyen közepesen gyors sebességet, és akkor nézzük, hogy mi az, amit nekünk ki kell oldani, milyen fejlesztéseket. Egyetemre mindenképpen szükség lesz, előbb-utóbb, még akkor is, hogyha először majd a college-ot kell megépíteni. Ugye ez ahhoz kell, hogy az irodákra való kereslet az nagyobb legyen, a több iroda pedig több bevételt jelent. Az előző alkalommal sikerült lefaragni a nagyjából 30 000-es mínuszról egy olyan 4-5 ezer, esetenként akár már 3 000-es mínuszra is a költségvetés hiányát. Biztos, hogy kelleni fog majd városháza, és akkor még marad 3 pont, amit lehet elkölteni. Legyen az, hogy ezt a a tűzjelző tornyot, illetve a repülőgépes tűzoltó szolgálatot kioldom. És akkor így egy csomó új épületünk van, viszont most tovább kéne építkezni. A terv az lenne, hogy a mai alkalommal itt elmennénk ebbe az irányba. Ezt a részt itt már ide is írtam, hogy egy ilyen normál parkos résznek szánom, ide pedig majd jönnek a sportparkok, tehát gyakorlatilag mondjuk így ez a rész, amit itt körbekerítek, ez mind-mind ilyen parkosabb rész lenne, egy kis zöld sziget, hogy tudjon lélegezni a város, ide pedig nyugodtan mehetnek, mert ez amúgy is így szinte kínálja magát a sorházak. Talán akár még az ilyen sűrűség is simán elfogadható, és akkor szépen le is választom őket, hogy itt ne kavarjanak be. Ide esetleg meg lehet próbálni már egy kereskedelmi egységet, ami így önmagában lehet, hogy tönkre menne, de akkor ide viszont jöhetnek a nagyobb házak. Nem tudom, hogy az föltűnt-e, de egyelőre még nem építek ilyen nagyobb rezidentálokat. Egészen egyszerűen azért nem, mert ilyen kisvárosiasnak érzem ennek az egész Florának a hangulatát, viszont előbb-utóbb ezt a kisvárosias hangulatot, ezt majd valahogyan meg kell törni, de még én is gondolkodok rajta, hogy hogyan. Jelen pillanatban még úgy látom, hogy ezekkel a medium rezidentálokkal el vagyunk, de most már lehet, hogy akkor megpróbálok egy high density rezidentált, persze csak óvatosan, mondjuk egy ilyen 4x4-eset. Mi történik? És akkor rögtön 2-t is épít, akkor lehet, hogy a 4x5-ös az egy jobb választás lesz. Igen, mert akkor így egybe fog beépülni. És köré pedig akkor jöhetnek a medium rezidentálok, akár ebből 3 darab is, mert ez úgyis 3 egyforma lesz. Most erre szerencsére bőségesen van kereslet. Íme az első magasabb épület, amiből nem lesz olyan sok, ezt előre bocsájtom, sőt rögtön 2 is épült, de nem baj. Az lenne a lényeg, hogy miután ez ilyen kisvárosias hangulatú, és most már csak azért is, mert hogy sok időt töltöttem skandináv országokban, a skandináv országokban általában az szokott a jellemző lenni, hogy kevés felhőkarcoló, vagy akár nagyobb épület van, sokkal inkább az, hogy ez a medium rezidentál, meg a vegyes rezidentál, tehát
Tehát a mixed residentálok azok, amelyek jellemzőek, és ennek megfelelően én is ebben a szemléletben próbálom ezt a várost kialakítani. Aki pedig olyan városra vágyik, ami nagyváros, az nézze a Twitchen Eurográdot, ami szerintem még egy-két hét, mire újra fogok twitchelni, már ebben a vonatkozásban, többi játékkal kapcsolatosan egészen biztos, hogy lesz Twitch, tehát például mondjuk egy Surviving Mars is nagyon érik már, mindeközben a pénzünk az még mindig nem megnyugtató, szépen benéztünk 3 millió alá, és akkor ilyen 110-es távolságokat húzok föl. Olyan hatást fog kelteni, mintha ágyások lennének. Ez így is mehet, nem baj, hogyha minél színesebb, minél kellemesebb látvány. És ide akkor már jöhet a fa. Nézzük meg, milyen lesz teljes pompájában. Ide pedig, mivel ez egy eléggé furcsa sarok, majd akkor egy tájszal ezt kitöltjük. Mégpedig úgy, hogy ki fogom tudni húzni az ő saját tájszát, de lehet, hogy jobban járok, hogyha közben ki is világosodott, hogyha csinálok neki egy külön tájszot. Na majdnem jó. Hogy egyszer, meg még egyszer. Itt is akkor kitöltjük szépen. Jöhet más típusú asztalokból, és akkor egy napernyő, bár télen ugye annyira nem lesz rá szükség, de ez majd jól fog kinézni. Egyszer, meg még egyszer. Ezekkel a tile kitöltésekkel az van, hogy érdemes kicsiben kezdeni. Tehát én is eléggé sokáig idegenkedtem attól, hogy ilyet használjak, még a City Skylines 1-ben, aztán rájöttem, hogy ezt úgy lehet legjobban begyakorolni, hogyha kicsiben kezded az egészet, hogyha csak kicsi tereket kell kitölteni, mert az sokkal könnyebb, mint hogyha kapsz egy baromi nagy részt. Biztos, hogy ugye mondtam, hogy a forgalmat azt meg kell oldani. Ez a Summit Street, ez megint csak egy nagyon terhelt. Úgyhogy akkor tovább folytatódik az egyirányosítás. Kicsit behúzzuk a Move It móddal, és akkor így mindjárt egyszerűbb lesz a dolog. Viszont azt nézem, hogy akkor ez meg visszafele mehetne. És akkor ez némiképpen így jobb. Mivel itt alagút van, semmiképpen nem akarnám ezt egyirányosítani már az alagút résznél, de itt lehet. Egészen akár idáig is. És akkor itt pedig a visszafele mutató irány. Így talán már kevésbé lesz terhelt ez a rész forgalom szempontjából, de az is biztos, hogy hosszú távon valami egyéb közlekedési mód kéne. Na most minek utána itt villamos már nem lehet építeni, plusz azt mondtuk, hogy elkülönített részen menjen a villamos, ezért nagy valószínűséggel itt csak a metró lesz. Próbaképpen majd, hogyha megépítettem a Subway Yardot, akkor meg fogom nézni, hogy mehetne a magas vezetésbe, de szerintem itt inkább mély vezetésű metró
lehetséges. Egyébként, hogyha sokat próbálkozik az ember vele, akkor lehet magas vezetésű metrót is csinálni. Volt már rá példa egy másik városomban, hogy megcsináltam azt, hogy annak ellenére, hogy viszonylag sűrűn beépített, magas vezetésű metrót sikerült csinálni. Picit ügyeskedni kellett vele, azt nem mondom, de sikerült végül úgy elhelyezni a metróállomásokat, hogy tulajdonképpen 90%-ban magas vezetésben ment végig a városon. Ezt az Oak Street-et, ezt lehetne megnövelni, és szerintem használjuk ezt az aszimmetrikus utat. Ez kétirányú utca, viszont rögtön másfélszeresre lehet vele növelni a kapacitást. Illetve természetesen parkolóhiányunk van, azt mondanom sem kell. Hogy parkolót is kéne építeni. Közben sikeresen kitavaszodott. Építkezhetünk tovább. Itt látom, itt a Summit Streetnél is lesznek majd problémák. Itt ez már eleve 3 sávos, de itt még csak 2. Úgyhogy akkor lehet ezt is 3 sávossá tenni. Így egészen végig tulajdonképpen. A következő feladatunk akkor egy college-nak a létesítése lenne, viszont még lehet, hogy egy picit várnék vele, mert még mindig nem jó a költségvetésünk. És amennyi kereslet van az irodára, azt viszont itt ki tudjuk elégíteni az iskola környékén. Ez pont arra lesz jó, hogy beépítsük. De szerintem ez is inkább a vegyes bazár lesz. Tehát iroda is jöhet, mixed housing is jöhet, sima sorház is jöhet, és akkor megint iroda, és így tovább. Minden, ami a medium density residentálok közé tartozik. Sikerült az Epicurean Garden-t kioldani, ami egy új signature building. Ezt általában egyébként el szoktam érni. Lehet, hogy ide is fogom fölhúzni. Csak ide nem fér el? Akkor keresünk neki egy másik helyet. Valami méltó helyet. Ez viszont itt nem néz ki rosszul. 500 tapasztalati pont, 1%-kal vonzóbb lesz a város, és 750 méteren belül 4-jel nagyobb lesz mindenkinek a jóléte. Jóléti rendszerváltás. Lehet, hogy majd ezt a Randa tornyot, ezt arrébb fogom rakni. Most egyelőre még jól van ez itt, csak akkor válasszuk le. És így akkor egy ilyen vegyes bazár fölépült. Van egy bizonyos magasságkülönbség, nem is kevés, a mixed residentál és a sorházak között, de a sorházak, ahogyan fejlődnek, az egyes szinteken úgy lesznek egyre magasabbak, és egy nagyon pillanatra már befigyeltünk úgy, hogy pozitív legyen a pénzünk. Mármint, hogy eredményt tudjunk elérni, az már jó. Ide viszont még jöhet egy kis parkocska. Kis játszótér. Ezt nagyon szeretem, mert nagyon kompakt az egész. És akkor itt pedig megcsináljuk, hogy szép virágos legyen a maradék rész. Ez talán már egy picit
túlzás. Ez a rész itt nem kell. Közben meg megint besötéteded, de most már inkább átállítom. Legyen standard világos. Mert azért építkezni mégiscsak jobban lehet úgy. És úgy tűnik, hogy az irodák azok, amik meghozták azt, hogy profitunk legyen. Ez a túlvilági hang, ez az adótoronyból származik. Szépen ezt is befásítjuk. Már 3000 óránként a profit. Most az lenne a feladat, hogy még tovább terjeszkedni, az utakat még kiszélesíteni erre a 3-sávos történetre, vagy akár egyirányosítani, és akkor utána lehet azon elgondolkodni, hogy legyen college is. Az Economy 2.0 megjelenése óta ugyanis nagyon meg kell gondolni, hogy miket építesz. Ezzel kapcsolatosan egyébként tettem fel az oldalra egy YouTube shortsot, egy 1 perces videó, amelyben összefoglalom azokat a tapasztalatokat, amik szerintem fontosak ahhoz, hogy ebben az új rendszerben is meg tudjuk tartani a költségvetésnek az egyensúlyát. Érdemes azt is megnézni. Próbáljuk meg itt egy kicsit terelgetni a dolgokat. Igen, pontosan erre gondolok. Akkor már lehet egy egységesebbet fölépíteni. Meg kell, hogy mondjam, ez az Extended Road Upgrade sem egy csodafegyver feltétlenül. Eléggé szét tudja verni a zónákat. De hát az is biztos, hogy jó lenne, hogyha majd itt ezt fejlesztenék a készítők, a zónázást. Ide szerintem még jöhet egy ilyen nagyobb medium density housing, hogy ellensúlyozzuk a high density rezidentálokat, és újra visszamentünk 3 milla fölé. Itt pedig akkor ezt az Aspen Street-et, ezt akarom majd kibővíteni, de olyan módon, hogy mivel itt park lesz, ezért akkor ide építek egy alagutat. És akkor át tudnak majd haladni a park alatt, mert hogy itt lesz majd ez a park, körülbelül mondjuk így innét fog kezdődni, ide még lehet, hogy házakat lehet beépíteni. Mi a probléma? Ó, talajszennyezettség. És gondolom, hogy akkor ezek okozzák itt a talajszennyezést. Ide ér a talajszennyezettség. Akkor lehet, hogy ezt le fogjuk cserélni egy irodára, mert ők talán nem annyira érzékenyek erre. Ami pedig ezt a részt illeti, ezt azért hagytam itt ki, hogy ide majd a villamos jöhessen. Most ezt ide meg is fogom építeni, még nem indítom be a következő villamos járatot, de már elkezdem, hogy egyáltalán megnézni azt, hogy hogyan tudunk kapcsolódni hozzá, mert ugye már rögtön itt vannak problémák a kapcsolódásra, de elvileg ez megoldható úgy nagy nehezen, és akkor ide visszafele is megépítem a vágány kapcsolatot, hogy akadálytalanul tudjanak átjárni. Na most ez itt a kényes kérdés, hogy hogyan férünk át. Elvileg át tudunk férni, gyakorlatilag nem. Mert pont olyan széles ez, ami ennek nem kéne.
De mindjárt megoldjuk ezt, meg kell hosszabbítani a felüljárót. Máshogy nem fog működni. Vagy esetleg le kell küldeni alagútba. Minden esetre első legyen a kötött pálya, és utána akkor nézzük a többit. Mivel ez egy nagyobb forgalmas, nem akarom, hogy ide bekavarjon az út, ezért választom ezt a megoldást. Ennek néhány ház áldozatául fog esni, az igaz, de még szerintem mindig jobban járunk. Így. Picit az olajmezőt is vissza lehet venni. És akkor már el fog férni a felüljáró. Hogy gyönyörű, szépen. Elfért, ez egyszer. És akkor ide pedig, itt amúgy is jelentős igény mutatkozik a kereskedelmi negyedekre. És már lehet egyébként nagy kereskedelmi épületet is építeni. Azt gondolom egyébként, hogy innét is eléggé hiányzik a medium fokozat, de szerintem előbb vagy utóbb be fog kerülni a játékba. Ha más nem, akkor fizetős tartalom formájába, de szerintem lesz előbb-utóbb medium commercial is. Legalábbis ebben bizakodom. Leendő 2-es villamosunk, akkor erre fog majd tovább jönni. És itt, ha nem akarjuk nagyon zavartatni a forgalomtól, akkor célszerű lesz vagy leküldeni alagútba, vagy felüljárót építeni. A városkép szempontjából én most az alagutat érzem helyesebbnek. És akkor így tovább tud majd menni. Itt van ugye a másik ág, ezzel fogom mindenképpen ott összekötni. Itt a nagy körforgalom, megint csak az alagutat részesítem előnybe. Igazi kis premetró hálózatot építek így ki. Vagy Stadtbahnt, akinek ahogyan tetszik. Bár mondjuk nekem ez itt így nem annyira tetszik, hogy már megint bemegy az alagútba. Úgyhogy lehet, hogy itt már akkor szerintem ez egy külsőbb rész. Itt már ezt meg lehet oldani úgy is, hogy felüljáróval. És így tovább menni fog. Sőt, arra is gondoltam, hogy akár ugyan eddig nem mindig volt siker a magas vezetésű villamosnak, de most próbáljuk meg akkor ezt így, hogy magas vezetésben megy, és akkor még ezt a részt kell valahogyan itt rákanyarintani. Ez már az egyszerűbb része, mert ugye itt, mivel még semmi nem épült be, bőségesen van hely, és akkor így vissza is. Gyakorlatilag, hogyha akarnék, akkor egy teljes körjáratot is csinálhatnék. És akkor, hogy még folytassuk, fokozzuk a villamos hálózatnak a kiépítését, akkor még szeretném, ha itt is megjelenne. Aztán mondjuk ebből az következik, hogy a metrót viszont majd nagyon mélyen kell építeni. Itt már mehetsz egyenesen. Itt ez szerintem teljesen belefér. Általában én egyébként azt szeretem, hogyha a villamos sikerül először megépíteni, mert abban az esetben akkor utána az úthálózatot bárhogyan föl tudod húzni, de már nem fogsz meglevő rendszereket szétrombolni. Viszont így akkor most, hogy itt van villamos, és akár itt ez a kapcsolat, ez meg is maradhat, ugye akkor ki lehet alakítani a többit.
medium density housinggal, illetve sorházakkal. A villamosnál még csak hagyján, mert az viszonylag kis helyet foglal el, ahol igazán problémás tud lenni az, hogy hogyan építkezel, az a metró. Mert ott aztán ugye metróállomás is kell, illetve minden karácsonyfa dísz, és az nehezebben fér el. Akkor most be tudjuk indítani az újabb járatot. Itt csinálok egy ideiglenes végállomást. Egyszer. Ide akár még kerülhet is egy megálló. Nagy jelentősége ennek mondjuk itt nincsen. És akkor innét elindul, megteszi ezt a nagy hurkot, közösen jön az egyes villamossal, és itt lesz valahol a vége. Ide pedig, hogyha ennek ilyen jó a közlekedése, akkor akár sorházak is mehetnek, akár medium residentál is. Ide a sorház az jöhet, mert ez jól néz ki, hogy az út, illetve a villamos egyik és másik oldalán is, és ide pedig akkor a 2x3-as medium residentálok. És ide teszek egy hurok végállomást. Igazából a CS2 megjelenésével már nem kéne mindenhol hurok végállomást csinálni, de nekem az a tapasztalatom, hogy sokkal jobban el tudnak lenni azzal a villamosok, hogyha van nekik hurok végállomásuk. További megálló kijelölések, itt tesz egy jó nagy kört. Ezek majd mind itt megállók lesznek előbb-utóbb, ahogyan majd be fog épülni. Tehát most igazából még csak megelőlegezzük neki ezt a dolgot. Itt van nekünk a kicsi középiskola. Kaphat is ide egy toldalék épületet, de talán egy picit távolabb teszem, és akkor ki lehet alakítani ezt az egészet, úgy, hogy ezt elfoglalja kis középiskola. Az az érdekes egyébként, hogy bejöttek ezek az új épületek, és itt végtelen számú ilyen toldalék épületet lehet építeni, míg a régieknél, mondjuk gondolok itt erre, ezt csak egyszer tudod megcsinálni, és nem többször. Úgy állunk high schoolból. 1662-en jogosultak, és 1300 a kapacitás. Kapsz még ide egyet. És akkor szerintem már elég lesz. Na, ez csak egy kis közbevetett intermezzo, de megláttam, és ezt akkor mindenképpen fejlesztenem kellett, hogy ne maradjon el. Ennek itt nagy jelentősége nem lesz, de azért ide építem. Itt igazából felüljárót azt már nem tudnék, tehát így egy ilyen sűrű megálló kiosztással lehet ezt a dolgot tolni, leendő 2-es villamost, és még ide is jöhet. Ennek remélhetőleg azért lesz forgalma, aztán a későbbiekben, majd hogyha bővül a hálózat, akkor ezt meg lehet változtatni. Közben már 10 000 fölötti a profitunk. Teszünk egy jó nagy kört, és akkor ez lesz a 2-es villamos. A megkülönböztethetőség érdekében más színt használok. Mint az 1-esnél. Jó lesz nekünk ez a piros színvilág bécsi módra. Egyébként az elsőnek nagyon szép kihasználtsága van, mert a 64%-os kihasználtság az nagyon jónak számít, 618-an utaznak vele,
Nos, ez a második is legalább olyan hosszú, de hogy mekkora lesz a kihasználtsága, ezt majd meglátjuk. Sőt, hosszát tekintve, hogyha jól nézem, akkor még hosszabb a 2-es, de kevesebb megállója van. Most még. Viszont majd fokozatosan ide is be fogunk építkezni. Itt pedig szerintem ezeket le fogom fedni fákkal. Még az egy elgondolkodtató dolog lehet esetleg, hogy majd a későbbiekben ezt egy kicsit szebbé varázsoljam, vagy esetleg távolabb tegyem a körforgalomtól. Ez részletkérdés egyelőre. Most mivel itt elég jó lesz a közlekedés, ezért akkor itt beépítem a villamos környékét. Egy magasabb épületet megengednék itt, mondjuk egy 5x5-öset, és a többinél pedig akkor próbáljuk terelgetni a zónákat, hogy jók legyenek. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy majd milyen új épületeket fogunk kapni, illetve milyen új cuccokat, amikor megjelenik a Content Creator Pack. Ugye ezt harmadik negyedévre ígérték, tehát ennek akkor szeptember végéig meg kell jelennie. Most már augusztus elején elvileg visszajönnek a szabadságukból a készítők, így akkor esélyes, hogy talán hamarosan már erről is hírt fogunk kapni. Pedig pici ez a large playground, de még így sem fér el, de nem baj, ezen lehet segíteni. Csak akárhogy belenyúlok a rendszerbe, mindig csinál valami csúnyaságot. Éges van. Ja, és én kutyaparkot is kéne építeni, ezt rendszeresen elfelejtem, ugye én nem vagyok nagy kutyás. Bezzeg, ha Cat Caféról lenne szó, na, azt nem felejteném el. De akkor ide ez jöhet. És ez itt micsoda? Postahivatal. Igazából mivel van kicsi posta, ezt majd el lehet rakni valahova máshová. Egyelőre a kicsi postával is jól el leszünk, de akkor nem építem el a helyét, hanem akkor ide jöhet a kutyapark, teljesen jó lesz ez itt így. Hozzá pedig akkor itt a két oldalán a villamosnak kicsit barátságosabbá tesszük ezt a részt. Itt ugye azért nem fogok házakat kialakítani, mert hogy eléggé szűken lennének, és itt ezzel a sétányos megoldással sokkal jobban lehet élni. Meg hát ugye mondtam, ez amúgy is mániám, hogy a városnak lélegeznie kell. Akkor szépen ki lehet alakítani egy ilyen kis sétányt. A másik oldalon még gondolkodom, ott viszont lehetnek házak esetleg. És akkor valahova ide parkolót is kéne. Szerintem az lesz, hogy ezt arrébb tesszük. Vicces egyébként, hogy ilyenkor a subbuilding is megy arrébb. Annak ellenére, hogy kaptunk új parkolókat, szerintem egyébként még mindig a régiek a leginkább használhatóak, legalábbis kapacitás szempontjából. Tehát szépek ezek az új parkolók, csak az a baj velük, hogy egyik-másik igen kicsi kapacitással rendelkezik. Az nagyon tetszik egyébként, hogy az európai stílusú épületek, azok mind ilyen inkább historizálok. Jó, egész szépen használják, 35-en szálltak be, így első körbe, kialakítja az ember. Egy ilyen kis sétány, nem kell ezt túltolni, többfajta fa is mehet nyugodtan. Ha növeljük a biodiverzitást, az csak jót tesz a városnak. Alapvetően nekem ami még nagyon hiányzik, azok ezek a moszatos részek a City Skylines 1-ben, amikkel nagyobb
helyeket is ki lehetett tölteni. Ilyen zöld ajnövényzetnek lehetne talán ezt mondani. És akkor amivel egyébként még tartozom, közben rájöttem, hogy most már akkora a város, hogy kellene városrészeket is elnevezni. Közben úgy tűnik, hogy ez sem állja itt a légszennyezettséget. Na jó van, akkor te is mész a lecsóba. Ezt megnézem, hogy milyen kereslet lenne a kereskedelmi negyedre, mivel nagyobb, akkor húzzunk föl itt egy nagyobb kereskedelmi egységet. Beépíthetném, de nem fogom. Most eldöntöttem, hogy nem fogom, hanem inkább csinálok ide valami kis kreációt. ...170 ember. Az combos. Közben a népességünk is elkezdett fogyni, de a pénzünk az megjön. 35%-os kihasználtság. Picit ezáltal az egyes villamosnak a forgalma csökkent, de ez dinamikusan változik. Én azt gondolom, hogy itt mind a kettő villamos megállta a helyét, és mind a kettőnek van létjogosultsága is ebben a városban. What kind of future does music have if it doesn't look to its past? Well, I say the question speaks for itself. Here on Second Moon, we know. Úgy tűnik, hogy lassan meg lesz a szükséges anyagi fedezet egy college-ra. És miután ezt a 3 épületet beépítettem, az Amber Lane 2 oldalán egy saját készítésű kondiparkot, illetve játszóteret alakítok ki a Find It és a Move It mód segítségével. Jó kérdés, hogy mi legyen itt ezzel a postával. És megmondom, hogy miért jó kérdés. Mert hogy itt nagyon nagy igény mutatkozik a kereskedelmi egységekre. Úgyhogy szerintem az lesz, hogy ideiglenesen akkor átrakjuk őkkelmét ide. Ez is elég sok pénzbe kerül. De akkor innentől kezdve itt felszabadul a hely annak, hogy normálisan ki lehessen alakítani az egyes kereskedelmi egységeket. És akkor ez azért is lesz jó, mert akkor tudom mutatni a nagyobb parkolóknak a használatát, amik szerintem tipikusan a kereskedelmi egységekhez illenek. Tehát például ez a long parking lot, a wide parking lot, és még ez a modest parking lot is tipikusan olyan, amit szerintem leginkább az ilyen
kereskedelmi egységes outlet centeres környezetben lehet használni. Úgyhogy ebből most le is teszek ide 2-t. Ide jöhetnek a kereskedelmi egységek. Ide már rögtön egy nagyobb is, sőt, akár, mivel itt úgyis nagyobb épületek vannak, kockáztassunk, és legyen ez mind high density, residentál, még egy ilyen elfér. És akkor tulajdonképpen ez a legelső kereskedelmi negyede Florának. Aztán majd meglátjuk, hogy fogja ez magát bírni, de mivel zölden jelent meg a terület alatta, nem szabadna, hogy tönkre menjenek ezek. Ide pedig akkor kialakítok egy ilyen kis saját készítésű plázát. Akkor ez így már úgy néz ki, mint ahogy egy kisebb fajta bevásárló központnak ki kell néznie, és 40-es a kapacitása ezeknek a hosszú parkolóknak, hát mondanom sem kell, hogy 2 már furra megtelt, és van még egy, ami félig. A problémája a lakosoknak azzal van, hogy nem megbízható az egészségügyi szolgáltatás. Hű, és annyira nem megbízható, hogy közben meg is telt a kórház, akkor ez azt jelenti, hogy legalább egy kis kórházat, ami tulajdonképpen egy rendelőintézet, föl kéne húzni, mivel ennek nincsen toldalék épülete, ezért szerintem ez ide el fog menni, de még ez sem elég, mert ez csak 25 embert tud befogadni, tehát akkor még egyet valahova betolok, mondjuk így ide az iskola mellé. És akkor lássuk, hogy mi fog történni. Megjegyzem, mondjuk 56% az egészség, az átlagos egészség az eléggé rossz. Most egyelőre szerintem ezzel a 2 kicsi rendelőintézettel, ezzel el leszünk. Alakítsuk ki akkor a kerületeket. A kerületek kialakítása az azért viszonylag egyszerűbb történet, mert gyakorlatilag ezek az avenue-k, illetve szélesebb utcák ezt lehatárolják. És én ugye azt ígértem, hogy mindenképpen a római korra hajazó neveket gondolnék. Úgyhogy akkor, mivel innét indult ki a városunk, akkor a római házi tűzhely istenét, ugye Juno Héra is a háznak az istene volt, de aki a tüzet őrizte, azok a Vesta, illetve a Vesta szüzek, úgyhogy akkor ez itt lesz a Vesta. És akkor itt pedig délebre, mivel ez egy ilyen parkosabb, nyugisabb terület, mindjárt jól meg is fogom húzni, ezt akkor Artemisről, a görög Artemisről szeretném elnevezni, aki a vadászat, erdők, illetve kisebb mértékben a parkok istennője is volt, úgyhogy akkor ez pedig itt a Minerva lesz.
Ezen még itt gondolkodom, hogy mi lesz, de szerintem ez így egy kerületbe fog tartozni. Ez a rész, ami a gyárnegyedes rész, és lehet, hogy akkor ide fognak tartozni az olajkutak is. Ezt mindjárt meg is fogom nagyobbítani. Ezt akkor az Istenek kovácsáról nevezném el, aki pedig a görögöknél Hephaistos volt, a rómaiaknál pedig Vulcanus. Akkor ez lesz a Vulcanus negyed. És akkor itt még van egy, ahol nagyobb létszámban találhatóak oktatási intézmények, illetve szerintem a Collegiate is ide fogom fölhúzni. 11 000-es profitnál talán már ezt meg is tehetem. És mivel az oktatás istene ugyanúgy Minerva volt, ezért akkor ez lesz a nyugati Minerva rész, ami latinból Vesper, illetve Vesperi, ez most akkor Minerva Vesper lesz. Hogyha valaki jobban tud latinul, mint én 2 évig tanultam, de már sok mindenre nem emlékszem, tehát ezt is kipuskáztam, hogy a nyugat az Vesper, és tudja a helyes ragozást, akkor nyugodtan írja meg kommentbe, és akkor változtatni fogok a megnevezésen, hogyha esetleg valamilyen főnévragozási probléma lenne, szívesen fogadjuk. Én egyébként szerettem a latin nyelvet, a latin tanárnak a különböző történeteit a görög, illetve a római mitológiáról meg különösen élveztem. Azt nagyon szerettem, amikor ilyenekről tanultunk. És akkor ez viszont, a kelet viszont Orbis, akkor ez viszont a Minerva Orbis lesz. Tehát keleti, illetve nyugati rész. Most megnézem, hogy ez mennyire állja meg a helyét, úgy nagyjából azért megállja a helyét. És akkor amit ígértem, egy college is jöhet most már, mégpedig úgy, hogy ezt így majd kialakítom, ide simán befér majd egy szökőkút, ide jöhet ferdén egy utacska, és ide kerül majd akkor a college. És akkor 1000 XP-be a kincstárba, hát ez jó 5000-et le is vett a profitból, de nem baj, az a lényeg, hogy még maradt profitunk, hát igen, viszont pénzünk az meg eléggé kevéssé, és akkor viszont ez megváltoztatja némiképpen a dolgokat, mert akkor ide a kötött pályás közlekedés az elengedhetetlen lenne, vagy egy újabb buszjárat. Lehetne olyat is csinálni, hogy fullba körjáratként menjen egyik, illetve másik irányba is. Csinálunk 2 darab buszt, és akkor mind a 2 ilyen körjáratos lesz. Az 1A és a 2A is, de majd valahogy akkor máshogy fogom jelölni. Szerintem az lesz, hogy ne omoljon össze a városnak a közlekedése, hogy először kijelölöm mind a 2-nek az útvonalát, és utána fogom majd megszüntetni a régit.
És akkor jöhet a másik irány, ami pedig ugyanezt csinálja meg, csak visszafelé. És akkor mindjárt el is fogom nevezni. Lehet, hogy volt némi ihletése ennek a körjáratnak, azzal, Jézus Mária, te jó szagú atya úristen, rögtön 300-an kezdték el ezt használni. Mi van itt, gyerekek? Szóval lehet, hogy volt valami ihletése ennek a körjáratnak azzal, hogy Berlinben és az S-bán körbe megy, tehát az S41 és az S42 járat, az ilyen végtelenített körben megy a város körül. Na jó, akkor mivel kör, akkor a 0A és a 0B lesz. Circle line. És akkor a 0A az, ami a belváros felé megy. Tehát akkor ez az, ami a Vesta Minerva irány. Vesta Minerva. És ez pedig a 0B, aminek már most 20% fölötti kihasználtsága van. És ez is a Circle Line, de ez pedig a Minerva Vesta, tehát fordított irányba megy. Még jó, hogy ez kifért. Egyébként lehetett volna úgy is csinálni, hogy óramutató járásának megfelelően, tehát clockwise és counterclockwise. Na nézzük akkor még a megállókat, amiket be kell helyezni. Iszonyat nagy forgalma lesz, ez már most látszik. És még ide is rakok. Itt van a college. Itt ezt el is felejtettem megépíteni. Itt is van egy. És azt mondtuk, hogy ezt itt el is felejtettem, hogy 2 darab megálló is mehet. Akkor viszont itt meg kell építeni egyfajta kapcsolatot. Hú, mint a mérgezett tegerek megindultak. De hát már 17 000-en vagyunk, szóval növekszik a város, nem lehet azt mondani, hogy nem. És még igazából nagyon nagy épületeket nem is építettem. De úgy tűnik a Vestánál ez át is épült. Vesta Tower. Vagy majd megnézem latinul a tornyot. És akkor szerencsétlen kollégium meg már meg is telt. Hú. Vannak kapacitásbeli problémák, viszont 10 000 fölötti, vagy 10 000 környéki a profitunk. Úgy látom, hogy majd általános iskolát kell építeni. Keresem neki a jó kis helyet, hogy hova. Így, mondjuk ez itt jó. Ez nekem itt tetszik. És ezt még itt bekötöm. És még gondolkodom rajta, hogy milyen buszjáratot lehetne még csinálni. Ja, még ide is mehet egy megálló a körjáratoknak, de akkor szerintem itt nyugodtan megállhat az 1A is. Ez egy picit forgalmasabb rész. Hogyan állunk a buszok tekintetében a kapacitással? Az azért egy nem mindegy.
a buszgarázs, jó. 21 darab buszt használnak föl, és 25, ami lehetséges, viszont lehet majd extra garázsokat is építeni. Ez egyelőre akkor rendben van. Ide ebbe a zöld sávban majd még kigondolom, hogy mit építek, még egyelőre nekem sem tiszta. Lehetséges, hogy most jött el az ideje annak, hogy bekapcsoljuk ezt a nagy parkolót, de az is igaz, hogy akkor ide föl lehetne húzni majd akár lakóparkot, most úgy tűnik, hogy a rezidentálokra van leginkább igény. És akkor viszont innét kidobom az autókat, mert menjetek szépen be a parkolóba, és akkor ide pedig mehet egy lakóparkos rész. Szépen levédjük. Utakkal. És szerintem az lesz, hogy ahol engedi, ott megépítem ezeket a high density rezidentálokat, természetesen az EU-s változatot, 1, 2, 3, 4, mondjuk a 4x4-eset. Vigyázok arra, hogy ne túlságosan sűrűn legyenek ezek, hanem csak úgy elszórva. 1, 2, 3, 4, 5, na jó, még mehet egy. És akkor a többinél pedig, mivel ez 6 darab viszonylag nagy ház lesz, nyilván nem a legnagyobb, mert ugye a terület, a kiterjedés az meghatározza egyben a méretet is rendszerint, de ugye, hogyha megnézzük, akkor még a legelborultabb, idézőjelben, szovjet típusú lakótelepnél is figyeltek arra, hogy rengeteg zölddel legyen megtámogatva az az adott lakókerület. Nem is olyan rossz ez itt nem tetszik. Szeretném, ha egységes lennél. Meg nekem itt nem tetszik, legyen ez egységes. És ennek megfelelően akkor itt nyugodtan azt lehet mondani, hogy ráborítjuk a zöld növényzetet többfajta zölddel, ami éppen így eszünkbe jut, és az, hogy különböző méretű, különböző korú, nem is igazán érdekes, csak az legyen, hogy ne folytogassák egymást az épületek. Ez nagyon fontos. Még azt nézem, ha itt lett volna egy 4x4-es, még ide is elfért volna. Úgyhogy így már nem is annyira panelos az egész, és nem is annyira magas házak épültek. Nyilván, hogyha 6x6-osakat jelölök ki, akkor sokkal magasabb épület. Van egy kis tornádó, mert miért ne? Menj el arra fele. Közben pedig látom, hogy itt változatlanul vannak forgalmi problémák, de ennét is ki lehet majd őket zárni. Eltérő módon, de elég szépen teljesítenek a buszok. Érdekes módon ez, ami másik városba megy, és közben helyi funkciókat ellát, ez is szépen hozza a forgalmat. És akkor szerintem ide már semmi extrát nem tervezek, csak ilyen kis sétáló részt. Sok ilyen parkos rész lesz ebbe a városba, illetve sok olyan rész, ahol nincsen tulajdonképpen idézőjelben semmi, csak fák, illetve bokrok, tehát nevéhez méltóan, ugye flora, az nem is lehet másmilyen. Egy kényes kérdés, hogy itt majd hogyan lehet
építkezni. Szerintem itt a Vulcanus határában már semmiképpen sem, mert itt már ugyan a légszennyezettség az errefele megy, de a talajszennyezettség az probléma. De szerintem jöhet egy teljes felüljáró rendszer, egy kis komplex. És nekem nagyon tetszenek ezek a körfelüljárók, már a korábbiakban, Port Shadowban szerintem csináltam ilyet. De akkor most ezt Flora városában is elkövetnénk. Ez egy többágú, komplex felüljáró rendszer lesz, és az a célja, hogy teljesen kizárjam a gyalogos forgalmat ebből a kereszteződésből. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. És akkor ez itt így tudja megállni a helyét. Most már semmit nem módosítanék ezen, mert akkor összeomlik az egész a fenébe. De akkor végül is így néz ki ez a kis kreálmány. A Minerva Orbis határában. 31%-os a tűzveszély, az viszonylag magasnak számít, úgyhogy akkor még egy ilyen Urban Firehouse-t azt valahova leraknék, mondjuk ide a parkolóház mellé, és már is csökkent 29%-ra, illetve jó lenne ez a helikopteres tűzoltó szolgálat, de az most még nagyon drága nekünk. Valamint majd városháza is kéne, de hát az még a jövő zenéje, azt még ki kell találni, hogy hova. Na, ez lett akkor ezek szerint a High Density rezidentálokból, nem mondom, hogy ki vagyok békülve vele, majd meglátjuk. És úgy tűnik, hogy a bűnözőkkel is probléma van, konkrétan akár már egy börtönt is építhetnék. De most még nem az lesz, hanem akkor itt is egy Urban Police Station jöhet valahova. Ide a College mellé. És akkor már be is lehet rakosgatni majd a bűnözőket. Ide meg majd előbb-utóbb lehet ezt felszerelni helikopter leszálló pályával is.
mivel a profitunk nem annyira nagyon acélos, de legalább van valamennyi, nézzük meg, hogy miből van hiányunk. Ásványkincsekből van hiányunk, illetve az olajszármazékokból, meg még nagyon sok minden másból is. Nyilván ezeket majd, hogyha fejlettebb tud lenni az ipar, akkor fogjuk tudni előhozni. Megjegyzem, az ipart már akár most is lehetne bővíteni, akár nagyobb mértékben is. És akkor az ásványkincsek problémáját meg majd viszonylag egyszerűen meg fogjuk tudni oldani. Be is mentünk a mínuszba, de vajon miért? Na jó van, már kidugtuk a fejünket. Most már nem kéne, hogy minuszoljunk, mert 3 milliót veszítettünk csak azóta, hogy kijött az újabb frissítés. Tehát 2 darab rész óta 3 millió pénzt vesztettem. Úgyhogy ez tényleg egy igazi kihívás minden város számára. Az viszont egy nagyon jó ebben a városban, azt nagyon szeretem, hogy nincsenek, legalábbis egyelőre nincsenek kereslet problémák. És az az érdekes egyébként, hogy olyan sincsen, aki nem tudna megélni a fizetéséből, ez sem minden városban így van, tehát még mindig van ez a probléma, hogy mondjuk valakinek túlságosan magas a lakbér. Vannak olyan városok, ahol vannak, most erőteljesen karcolgatjuk megint a mínuszt, de mindjárt kapunk némi pénzmagot, azzal, hogy elérjük a 10. szintet, és amire még rá akarok nézni mindenképpen az, hogy a forgalom szempontjából hogyan állunk. Olyan 60% fölötti, de különösen itt ezeken a részeken van probléma, végigállnak az autók, úgyhogy azzal majd valamit még kell kezdeni. Ezt úgy első körben mondjuk tudom 3 sávossá bővíteni. És biztos, hogy mondjuk ide még simán elfér akár egy nagyobb parkoló is. Szerintem biztos, hogy kelleni fog még legalább egy következő buszjárat, ami úgy kereszt irányba szeli át a várost. Hát ez majd a jövő zenéje. És akkor ezzel sikeresen el is értük a 10. szintet, mindösszesen 250 000 pénz a jutalmunk immáron, ezért 10 darab development point, illetve 15 új területet lehet kioldani. A 10. szinten már minden zónázott épület elérhetővé válik, így a nagyobb méretű irodák is. Közben még egy kis tornádó itt nyaldossa Flórának a szélét, remélhetőleg csak a szélét. Igen, ezt köszönjük szépen, mert amúgy is vége van a videónak, hiszen elértük a 10. szintet. Én ezzel megköszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A heti kínálat, a City Bus Manager utolsó része szerdán, pénteken egy újabb negyedszázad az Old Worldből, immáron Scribonia királynő vezetésével és a görögök elleni hadviseléssel, valamint még készülök egyéb tartalmakkal is. Figyeljétek az Andrews City Life csatornáját, mert lesznek majd még a héten meglepetések. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!